Sziasztok! Ez itt a Planet Zoo kiegészítőket bemutató sorozatom. Ha gondolkozol azon, hogy bővítenéd a játékot valamelyik kiegészítővel, de nem tudod, hogy melyikkel, akkor nézd meg ezt a sorozatot. Ebből megtudhatod, hogy melyik kiegészítő milyen pluszt ad az alapjátékhoz. Elnézést kérek, amiért kiabálnom kell, de a helikopterem épp közelít egy kis sziget felé, amely Új-Zélandtól délre fekszik, mivel ide hívott újra Bernie Goodwin és a lánya Emma. Én pedig gondoltam, meglepem őket időnap előtt, és korábban érkezem. Ezt a gyönyörű kis szigetet az Óceánia csomaggal kapjuk a Planet Zoo-tól. Itt épül majd a Goodwin család vadvilágparkja. Kapunk több mint 200 építési elemet, amivel majd mi is építhetünk az itteni szigetvilág stílusában. Figyelem, megkezdjük a leszállást. Péter! Mielőtt még leszállunk, elmondom, hogy kapunk 5 új állatot, amelyek ugyancsak Óceániához tartoznak. Ezeket szeretném megtekinteni a szigeten, mielőtt még megérkezne Bernie és Emma. Hú, végre leszálltunk. A pilóta szinte, hogy kilökött a helikopterből, annyira sietett visszafordulni a bázisra. Na szóval, hol is hagytam abba? Ja, igen, az állatok. Amint látom, víz az van. Lássuk csak, találunk itt széles szájú kis békát. Szóval, az első állat, amit a csomaggal kapunk, az a kék pingvin. Jaj, de jó, nem is kell állatkert neki, hiszen ezen a környéken honos. Szerintem be lehet csalogatni őket az öbölbe. Vagyis ezen a szigeten is, mivel épp az Új-Zélandhoz tartozó Chatham, Moriori nyelven Rekohu, vagyis ködös napszigeteken vagyunk. Csak csekély 650 kilométernyi óceán választ el az anyaországtól. A második egy madárka, vagyis a második is egy madárka. Az északi-szigeti barna kiwi. Mit mondjak, ez sem lakik túlságosan távol, ugyanis azért északi-szigeti a neve, mert Új-Zéland északi szigetén honos. A harmadik egy picit távolabb honos, de nem sokkal, ugyanis a kurtafarkú kenguru vagy kokka Ausztráliában őshonos erszényes. Egyesek Ausztrália legcukibb állatának tartják, de ez is lehet nézőpont kérdése. Szerintem várd meg a bemutató videóját és kiderül. Légy feliratkozva és kapcsold be az értesítéseket, hogy hírt kapjál róla. A negyedik egy picit még távolabbi, Ausztrália északi részének, Új-Guineának és a körülötte levő szigeteknek a lakója. Ez a pápaszemes repülőkutya. Ez a nagy denevérek között közepes méretű faj. Szerencsére ez is növényekkel táplálkozik. Az ötödik miatt úgy jövünk vissza délebre, mint egy tornádó, egészen Tasmániáig, ahol találkozhatunk a kis ördöggel, azaz az erszényesek kis ragadozójával, az erszényes ördöggel. Zsákban hordozza a kis ördögöt. Jaj, nagyon várom már, hogy lássam az új állatokat. És itt is van a kis kék, más néven törpepingvin. Jól gondoltam, úszkálnak az öbölben. Amúgy maori nyelven ezt a kismadarat kororának nevezik, és az Eudiptula madárnem típusfaja. Ebben a nemben 2 faj van, a másik a fehér szárnyú pingvin, amit amúgy egyesek a kék pingvin alfajának tartanak. Több alfaját tartják számon, de nincs még a tudósok között egyetértés ebben. Ezek a nagyjából 30-33 centisre növő pingvinek kb. 1,5 kilósra nőnek, és átlagosan 6,5 évig élnek, de bizonyos esetekben fogságban tartott egyedek elérték a matuzsálemi 25 éves kort. Majd elfelejtettem mondani, hogy ez a legkisebb pingvinfaj. Na de még többet tudhatsz meg róluk majd a bemutató videóban. Amennyiben csatlakozol a tagok közé, nagyobb súlya lesz a szavazatodnak, ami eldönti a bemutatott videók sorrendjét. Persze egyéb jutalmak mellett. Az északi-szigeti barna kiwi a struc alakúak rendjébe tartozik. Sokáig a barna kiwi az Apteryx australis alfajának számított. A kiwik amúgy Új-Zéland nemzeti madarai, viszont az 5 faj közül általában erre a kiwire gondolnak, amikor a nemzeti madarukat emlegetik.
Ez a kis madár nagyobb, mint a kék pingvin. Kb. 40 centisre nő meg, és 2,2 kg. Lárvákkal, rovarokkal, puha testűekkel és gyümölcsökkel táplálkozik, félénk és gyors madár. Általában bozótosban látható, és a becslések szerint nagyjából 20 000 felnőtt egyede él az északi szigeten. Ezzel a leggyakoribb kiviféle. Az óriás pandához képest ez is súlyarány rekorder, csak ellenkező irányba, ugyanis a madarak közül ez tolja a testéhez képest a legnagyobb méretű tojást. Biztos vagyok benne, hogy érdekes dolgokat hallhatsz majd a bemutató videójában. A kurtafarkú kenguru a kengurufélék családjába tartozik. Egyéb nevei a rövidfarkú kenguru vagy kokka, és a nemének egyetlen képviselője. Valamikor nagyon elterjedt volt Délnyugat-Ausztrália mocsaras területein, de manapság főképp az Ausztrália nyugati partjainál fekvő Rottnest és a Balt-szigeten él. A Rottnest szigetet 1869-ben nevezték el így a holland hajósok, miután felfedezték rajta a kurtafarkú kengurut. Mivel patkányféle állatnak írták le, emiatt a szigetet Patkány-szigetnek, vagyis Rottnestnek nevezték el. A kokka fejtörzs hossza 40-54 cm közötti, 25-30 cm-es farka van, súlya pedig 2,5 és 5 kg között van. Nem sokkal nagyobb az előző két madárnál. Lévén, hogy nagyon barátságos, nem tart az embertől, ezért néha káros élelmiszerekkel szokták etetni. A pápaszemes repülőkutya a trópusi esőerdőkben élő faj. Hossza 22-24 cm, súlya fél kiló, plusz-minusz 100 g. Nevét a szemei körül levő sárga foltról kapta. Közepes méretű denevér és vörös nedű, csak max akkor folyik le a szája szélén, ha valami piros gyümölcsbe harapott. Habár szerintem vigyázz vele, nem pocsékol. Kedvencei a füge és a mangó, szóval jó az ízlése. Kolóniái akár 1000 egyedből is állhatnak. Nappal a magas fák ágain lóg, de nyugtalanul alszik. A becslések szerint nagyjából 100 000 egyede élhet, de állományai csökkennek, mivel rájár a gyümölcsösökre, és emiatt hivatalosan is engedélyezett egy bizonyos számú egyed kilövése. A vadon élő példányok általában 12-15 évig élnek, de fogságban akár 30 évet is megérhetnek. Te hány éves vagy, Batman? 40 vagy 70? Az ausztrál őslakosok táplálék céljából ma is vadásszák. Emlékezzünk vissza a Krokodil Dandi barátaira is, akik szerint az íze a csirkére hasonlít. A kiegészítő legnagyobb állata az erszényes ördög. Hossza 52 és 80 centi között lehet, és 4 és 12 kg közötti súlyával ugyancsak az itteni nehéz kategória. Az erszényes ragadozók legnagyobbja, zömök teste erős, mint egy medvének. A medve sem játék, az ördög sem. Jellegzetes fekete szőre és átható bűze van, ha pedig izgatott, akkor hangosan sikoltozik. Valamikor egész Ausztráliában elterjedt volt, de manapság már csak kizárólag az Ausztráliához tartozó Tasmania szigetén él. A szigeten kevés ellensége van, de az élőhelyének szűkülése és a vegyszeres kártevőírtás veszélyezteti az állományait. Tápláléka a növények és kisebb emlősök, kedvence a vombat, de kisebb kengurukat is elejt. További táplálékforrásai közé tartoznak madarak, mint például a pingvinek, hüllők, kétéltőek, rovarok, de ha teheti, vadászat helyett inkább dögöt eszik, és a csontot is elfogyasztja. Mivel nagy ellensége volt a marhaállománynak, ezért Tasmania lakói kártékonynak tartották és vadászták, de 1941-ben hivatalosan védetté nyilvánították és betiltották a vadászatát. Az erszényes ördög kb. 5-8 évig él.
Itt pedig láthatjuk a legújabb frissítés legjobb elemét, ami egy olyan platform, ahonnan a kíváncsi látogatók megleshetik az állatokat. És akkor most lássuk a blueprinteket, amik megkönnyíthetik az építést.
Ez lenne hát az Óceánia kiegészítő. Remélem, ha majd franchise módban ezeket az állatokat szaporítod és eladnád, jelzed a csapatnak az Éjmadár Nightbird Discord szerveren. Amennyiben tetszett a videó, nyomd meg a lájkot, és ne feledd, légy feliratkozva a csatornára. Részt vehetsz te is a csatorna fenntartásában, ha csatlakozol a tagok közé. A csatlakozás jutalmakkal jár, nézd meg a tagságról szóló videómat. Megtalálod a leírásban, vagy kattints az itt megjelenő linkre. Legyen napfényes napod a ködös nap szigetén.